Sziasztok, kedves férfiak! Most megint készítek egy olyan videót, amiben igyekszem a ti szemszögötökből látni a dolgokat, a kapcsolatot. Igyekszem a ti érzésvilágotokba belehelyezkedni, és ennek megfelelően látni a másik szemét, akit itt most ugye a női személyjelölőt raktam ki, de mindenki úgy helyettesítse be magának, ahogyan azt ő helyesnek érzi. Úgyhogy kezdjünk is bele, és köszönöm, hogy itt vagytok, és remélem, hogy hasznos lesz. Na, lássuk akkor, hogy mit lehet tudni jelenleg a szeretett személyetekről. Mi van vele, mi az ő jelenlegi állapota, mit lehet tudni róla. Hogy van ez a szeretett személy? Milyen állapotban van? Azt gondolom, hogy az ő nézőpontjában megy végbe most valamiféle változás, nem is kicsi változás, hanem nagy. Például ilyenre gondolok, hogy számtalan nehézséget látott abban, hogy a kettőtök találkozása az hogyan, hol, milyen módon valósuljon meg. Lehet, hogy néha akadékoskodott is, lehet, hogy néha túlságosan próbálta erőltetni a saját akaratát, a kívánságát, és ez most olyan, mintha kezdene háttérbe szorulni, és mintha ez kezdene benne megváltozni. Kezdené felismerni azt, hogy talán ez nem biztos, hogy célra vezető, mondjuk így, nem biztos, hogy a közös utatok irányába terel benneteket. Olyan, mintha ő neki valamiféle váratlan, pozitív tapasztalása lett volna, ami ezen a változás felé, vagy erre a változás felé elindította, és ez a pozitív tapasztalás, ez mindenképpen hirtelen jött neki, és mindenképpen hirtelen találta magát szembe azzal, hogy a nehézségek, amiket ő támaszt, vagy amit ő úgy látott, hogy azok nehézségek, azok nem is biztos, hogy azok, vagy legalábbis lehet másképp erre tekinteni. Na és akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a halál az ő jelenlegi helyzetében. Mi ez a nagy átalakulás? Minek vett véget? Gyanítom, hogy egyébként erről egyáltalán nem beszél nektek, de az látszik, hogy nagyon sokat gondolkodik rajta, nagyon sokat filózik azon, hogy mi okozza ezeket az olyan átmeneti időszakokat. Nagyon nem tudom, tehát nagyon olyan energiát érzékelek, amikor ő nem fejezi ki a valódi gondolatait, amikor elhallgatja. És lehet, hogy ebben van jelenleg a változás, hogy elhallgatja azokat a fontos kérdéseket, amiről beszélnie kellene veled, vagy te hallgatod el előle. Az is lehetséges, hogy te hallgatod el előle ezeket a fontos dolgokat, vagy nem mondod el neki, hogy ahogyan ő viselkedik, az nem megfelelő a számodra, vagy legalábbis te más szeretnél, vagy másképp gondolod egy kapcsolatnak a működését. És ezen sokat gondolkodik, mert hogy olyan, mintha érzékelne valamit,
de nem tudja, hogy valójában mi az, amit ő érzékel. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mi ez a tolvaj. Mit tudhatunk meg a tolvajról? Olyan, mintha ő azon mesterkedne, hogy maga mögött hagyja, vagy ámítsa saját magát azzal, hogy a benne lévő szenvedély, vágy, az igazából csak akadályozza őt a megéléseiben, és nem támogató jellegű. De miért nem? Akkor kérdezzük itt az ellenségre, hogy miért érzi ezeket miért akarja maga mögött hagyni ezeket a nehézségnek tűnő dolgokat. Az ellenségre kérnék szépen. Egyes esetekben lehetséges, hogy ő kapcsolatban van, és ez a kapcsolat nem egy örömteli, hanem inkább a kötelesség van benne túlsúlyba, de ahhoz, hogy ezen túl tudjon lépni, ahhoz bizony neki most ezeket a felismeréseket meg kell tennie. És továbbra is azt érzékelem, hogy nála vannak olyan kimondatlan dolgok, lehet, hogy saját magának is, amelyekkel szembe kellene néznie, de még nem tart itt, hogy ő ezzel szembenézzen. Ez a torok elzáródásom, ez nagyon arra utal, hogy ő, vagy általában azt szokta nekem jelenteni, hogy akiről beszélek, az nem őszinte magához leginkább. És itt nem csak hozzád, és hozzád azért nem tud akkor így őszinte lenni, mert magához sem az. Na és akkor ilyenkor, mikor így rátalálok, hogy mi a mondani való, akkor meg egyszerűen eltűnnek ezek a torok problémák nálam. Nos, szóval azt látom, hogy ő neki a problémáit, tehát ő el akarja takarni, továbbra is a szőnyeg alá akarja söpörni, továbbra sem akar vele szembesülni ezekkel a benne lévő ellentmondásokkal, ami miatt végül is az a kapcsolat, amiben él, vagy egy korábbi, hogyha volt neki egy korábbi kapcsolata, ami végül is szomorúsággal végződött, hogy abban mi volt az, ami az ő része volt, mi az, ami miatt azok így alakultak. És itt próbálja ő, vagy érzi a feszítést, a szorítást, hogy ezzel kellene foglalkoznia, de úgy látom, hogy nem áll bele ebbe. Rákérdezek erre a váratlan örömre, hogy mi volt ez az esemény, vagy ez a pillanat, ami őt ilyen nagyon elgondolkodtató állapotba hozta. A váratlan örömre kérnék szépen. Egyes esetekben lehetséges az, hogy megérezte egy pillanatra az üresség állapotát, azt, amikor ő úgy érzi, hogy ő sehová sem tartozik, hogy ő valójában senki ebben a nagy térben, és megijedtettől és félelemmel is eltölti ennek az állapotnak a megtapasztalása, és ez elég volt ahhoz, hogy ő elkezdjen gondolkodni azon, hogy mi történik itt valójában. És tulajdonképpen az, amikor az emberek
erre a lelki útra, illetve a belső világuk felismerésére, megismerésére vezető útra rálépnek, az szinte minden esetben egy ilyen üresség állapotának a megtapasztalásával indul. Van, amikor észrevesszük ezt, és van, amikor pedig hát nem, és akkor egy másik komolyabb esemény jön, például egy betegség, egy baleset, egy kórházi ápolás, egy valamilyen módon fizikailag korlátozó helyzet, amikor megtapasztaljuk az emberi létnek a kicsinségét, azt, hogy ehhez a teremtett világhoz képest milyen apró pontok is vagyunk, és mintha ezt érzékelte volna ő meg, aminek hatására ő most elkezd ezen gondolkodni. De megnézzük akkor, hogy ezt hogyan hozza veled összefüggésbe, hogyan gondolkodik rólad, mert látjuk, hogy nagyon sokat kezdett el ezen gondolkodni, de akkor ebbe hogy jössz te bele ebbe a képbe? És most akkor azt kérném szépen, hogy ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, aki férfi? Ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre? Mit gondol vele kapcsolatban? Milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban? Milyen gondolatai vannak? Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban? Lehetséges, hogy úgy érzi, hogy köztetek valamiféle égi szerződés van, valamiféle olyan szoros kötelék, olyan szoros kapcsolat, vagy úgy gondolja pontosabban, hogy olyan szoros kapcsolat van köztetek, amelyiket mondjuk földi bíró az nem tudja megváltoztatni, vagy elszakítani, vagy nem tud benneteket külön választani. Ugyanakkor a sorsnak a sorssal való megbékélésében, a sorssal való gondolataiban megmutatkozik, hogy jelentős változás van nála folyamatban, és ezt én most nagyon azt érzem, hogy ez a változás ez folyamatban van. Tehát nem lezajlott még, hanem talán most indult el egyes esetekben. Olyan érzésem van, hogy ő elkezd ezen gondolkodni. Kérlek szépen a levélre, hogy arról mit tudhatok meg a levéllel kapcsolatban. Bizony, a veled való találkozás, és akkor ez így most összefügg azzal, amit az előbb is mondtam, a veled való találkozás az, ami megkérdőjelezte benne azt a esküt, amit például egy párkapcsolatban tett. Vagy megkérdőjelezi azt, hogy egy párkapcsolat tulajdonképpen miről is szól. És itt nagyon azt érzem, hogy olyan, mintha kezdene ennek kapcsán ráébredni arról, hogy többféle módon jön létre egy párkapcsolat, és hogy az övé az nem biztos, hogy ami volt, vagy amivel ő most összehasonlítja a veled való kapcsolatát. Tehát, hogy az a kapcsolat, az nem biztos, hogy valódi mély érzéseken alapult, hanem az valami más volt. Na de bíróra kérnék szépen, hogy mi volt ez? Milyen gondolatai támadnak ezzel a kapcsolatban a bíróra? Nagyon sok esetben
az ő kapcsolatai, ennek a szeretett személynek a kapcsolata, vagy a kapcsolatai korábban, azok vagy a testi vágyakra, a testi szenvedélyekre épült, vagy pedig egy biztonságosabb, stabilabb jövőkép lebegett előtte, ami tudattalanul őt, hát mondjuk úgy, hogy ilyen előre kiszámoltott módon arra irányította, arra vezette, hogy ő belekezdjen abba a kapcsolatba, mert azt remélte, hogy ott megtalálja azt a biztonságot. És itt ezt nem negatív módon, negatív értelemben kell értelmezni ezt, hogy előre kiszámított módon, hanem olyan értelemben például, hogy amikor egy nőnél, de a férfiaknál is így működik, hogy amikor a gyökércsakránk az nincs jó állapotban, nincs kiegyensúlyozott állapotban, akkor az mindig azt mutatja, hogy a biztonságérzetünkkel, a földelésünkkel vannak problémák. És ezek általában az apai minták, az apai megtapasztalásokból erednek, és olyan, minthogyha ő neki ezekkel lett volna problémái, a részben a testi vágyak megélésén keresztül is, részben ehhez a területhez kapcsolódik, tehát hogy mindenképpen a szülőkkel való kapcsolódása az, ami neki probléma volt, és különösen az apa nem adta meg számára azt a biztonságot, sem anyagilag, sem érzelmileg, amire neki szüksége lett volna. Nem azt jelenti, hogy rossz volt az apa, tehát egyáltalán nem jelenti ezt, hanem egyszerűen nem tudta, nem volt olyan módon jelen az életébe, ahogy neki arra szüksége lett volna. Mert például az egyik gyereknek elég az, hogyha csak beszélget vele néha az ember, a másik gyerek pedig állandó figyelmet igényel, tehát nagyon különbözőek vagyunk emberek is, és gyerekként is. És például ez is elég hozzá, hogy ha volt egy másik testvére, akinek nem kellett annyi, vagy nem igényelt annyi figyelmet, mint mondjuk ez a szeretett személy, és az apa azt szokta meg, hogy a másiknál elég, és akkor neki is ennyi jut, tehát nem érzett rá arra, hogy neki különleges igényei lennének például, és már ilyen esetben is előfordulhat az, hogy kialakul benne ez a biztonságérzet hiány, és emiatt kereste ő például a korábbi kapcsolataiban, vagy a most meglévő kapcsolatában ezeket, amiket itt látunk, és te meg jöttél, és megmutattál, hogy tulajdonképpen egy párkapcsolat meg nem is erről szól. Nem arról szól, hogy az apa hiányomat keresem a párban, hanem ez egy valami egészen más. És így, itt már értelme van így ennek az isteni jelenlétnek, ezek akkor szoktak ilyen meg bekövetkezni, amikor neki ezt meg kell tapasztalnia, és el kell kezdeni ezzel dolgozni, és talán pontosan ez az, amit az előbb láttunk, hogy őt ez arra motiválta, hogy elkezdett ezen gondolkodni, de nagyon. És akkor nézzük meg még, hogy mit jelent itt a halál veled kapcsolatosan, mi változik benne, mi az, ami benne változik. Hóha, hát az irányodban, vagy az irányodban lévő érzései azok, ami nagyon megváltoznak ennek hatására. Lehetséges, hogy például ő is néz ilyen videókat, vagy elkezdett tényleg önmunkázni, önmagán dolgozni, és erre rájön, amit az előbb elmondtam, hogy neki bizony a biztonságérzettel volt problémája, és tulajdonképpen korábban az apa képet kereste a kapcsolataiban, és benned már nem azt szeretnéd, benned már a társat, a párt szeretnél látni, és ez erősíti azt az érzést, amit irántad érez.
és ez megy most át nagy változáson, ez az érzelem, az ő érzelmi világa, az most elkezd változni. Ami nem azt jelenti, hogy holnap meg is történik le, mint mondtam, ezt már az előbb is, hogy ez a változást én úgy érzem, hogy most indult, vagy most nagyon-nagyon folyamatban van benne ez a változás. És gondoljunk bele, hogy ő azt a biztonságérzet hiányát évtizedeken cipelte magával, ennek a megváltozása nem kell mondjuk több évtized hozzá, de azért nem egy-két hónap, mire ez úgy átalakul benne is, és kezd megnyílni maga előtt is, meg hát majd aztán a társa előtt is. Akkor viszont megnézzük, hogy mit érez irántad, bár itt nagyon látszik, hogy átalakulóban vannak az érzései, de akkor ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, aki férfi? Mit érez ez a szeretett személy a néző iránt? Hát csodálatos, annyira, én most úgy érzem, hogy ez most arra az első sorra, az első kérdésnek a folytatásaként van itt, tehát, hogy a veled való találkozással, vagy azzal kapcsolatos akadályok, amiket ő megélt, vagy amiket ő maga támasztott, annak az átgondolása, az kezdi maga mögött hagyni, és te, mint a szeretett férfi, vagy a szeretett személye vagy az érzéseiben, tehát mindenképpen ez az egész, amit az elején elmondtam, az nagyon-nagyon szoros összefüggésben van veled. Valószínűleg ezért is találkoztatok ti, hogy te megmutatod neki azokat a pontokat, amivel magával foglalkozni kell, és nem csak, hogy megmutatod, mert azt többen is megmutatják életünk során, viszont képes vagy arra, hogy ő benne elindítsd ezt a gondolkodási folyamatot, és hogy ő akarja megváltoztatni, vagy akarja megérteni először, és utána megváltoztatni ezeket, amiről beszéltem az előbb. Tehát, hogy akkor nézzük, hogy a tolvajról mit tudhatunk meg az ő érzéseiben, mi az, ami megszűnik. Itt most az apaképet érzékelem belőle, tehát, hogy amit az előbb elmondtam, hogy kezdi felismerni és megérteni azt, hogy milyen mintákat hozott ő magával, és hogy ezek a minták azok meghaladandók, és az lenne a feladat, hogy ezeken túljusson és ledolgozza, kidolgozza magából, és felszabadítsa a saját korlátai alól önmagát, és akkor az ellenségre is kérnék szépen. És ahogyan veled ezt megéli, ez azon túlmenően, hogy jól érzi közben magát, hogy kellemes a veled való együttlét, ez mégis egy teljesen új irányt is mutat a számára, és nem elégszik meg pusztán ezzel, hogy ilyen látszat dolgokkal, hanem ő valóban egy új életszakasz szeretne indítani, amiben neked részed van. Hát, hogy milyen részed van, arra majd még mindjárt rákérdezünk, hogy hogyan alakul a következő időszak, de mindenképpen ő ezeknek a felismeréseknek a hatására újat akar, valami újat akar magából is kihozni, ami szorosan hozzá a te személyedhez is kapcsolódik. No, de akkor nézzük, hogy akkor a következő 1-2 hetes időszakban ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban mit szándékozik tenni, hogyan fog ő viszonyulni hozzá, mire vágyik tőle,
a néző, aki férfi. Tehát ez a szeretett személy a férfi nézővel kapcsolatosan mi az, amire vágyik? Mire vágyik vele kapcsolatban a következő időszakban? Érdekes módon azt hiszem, hogy ő abban a következő időszakban az állapotban lesz, ahol vissza szeretne csúszni a régi mintáiba, a régi sémáiba, mert hogy bizonytalannak érzi a lába alatt a talajt, ismeretlen területre téved, és itt a pénzzel azt gondolom, hogy ő egy stabilitást szeretne veled kapcsolatban megtapasztalni. Tehát ez a szokásos minta, hogy kívül keresem a stabilitást, és nem magában, nem magamban, és ő most ebbe csúszik vissza, de lehetséges, hogy a kettőtök között lévő távolság, vagy a kettőtök között lévő fizikai vagy szellemi a távolság, eltávolodás, az mondjuk erre ösztönzi, vagy fél attól, hogy ez következik be, de mégis úgy látom, hogy valójában itt olyan szerencsés körülmények fognak érkezni, ami talán őt megakadályozzák, és akkor megnézzük azt, hogy ez miért akart ennyire kiesni. Igen, ez most az anyával kapcsolatos mintára jött. Tehát olyan, minthogyha a szülein élő már látta volna. Olyan érzésem van most, hogy ő ezt tapasztalta meg a szüleinél, és hogy a másik személyben keressük a biztonságot, és még hogyha voltak neki korábban hasonló elképzelései is, hogy magában keres biztonságot, magában keresi a biztonság érzetét, akkor ezt most ő így hanyagolná, és megpróbálna mondjuk beléd kapaszkodni. De akkor most itt a pénzre kérnék szépen, hogy miért, mi az oka ennek, hogy ő visszatáncolna, és a külső biztonságérzetet keresi. Lehetséges, hogy olyan dolgok történnek vele, amelyek az ő alapjait megrángatják, és mint mondtam, ez az ösztönös viselkedésünk, ahogyan reagálunk egy ismeretlen helyzetre, akkor visszamenekülünk abba a mintába, amit ismerünk, ami már működött többször is, és ez a nehézség mondjuk egy önismereti munkának, ez a nehézsége, hogy, illetve én úgy élem meg, hogy ez a próbatétele minden önismereti útnak, hogy jön közben egy-egy esemény, amikor azt tesztelik, úgymond, hogy na akkor mennyire sajátítottad el ezt. Mondjuk úgy, hogy mint az iskolában a felelés, elmentünk egy tanfolyamra, megcsináltunk egy képzést, akkor utána jön egy problémás helyzet, és akkor ott azt mérik meg, hogy akkor na mit szűrtél te le abból a tanfolyamból, és itt azt látom, hogy ő azt szűrő le, hogy az a biztos, hogyha ő máshol keresi a biztonságát, és nem bízik annyira magában, hogy ő ezt képes magának megadni. Na és akkor a bíróra kérnék szépen. És erre közben, ahogy raktam ki, már jött az a válasz, hogy erre pedig nagyon is úgy reagálhat például a néző, hogy ő benne keresi a támaszt, a biztonságot, hogy ez számára is egy múltbeli mintát, egy múltbeli
megtapasztalást elevenít fel, és akkor ez a nézőnek is egy olyan örömteli esemény, vagy ilyen bizalmat érez ettől, hogy ő most hozzáfordul. Viszont, hogyha hosszú belegondolsz, akkor hosszú távon nem biztos, hogy mindig azt szeretnéd te sem, hogy állandóan belét kapaszkodjon, és minden nehézségnél megfutamodjon, hanem egy konkrét, vagy például, mint ahogy a korábbi kapcsolatainál, vagy a jelenlegi kapcsolatainál, és egy idő után ráébredjen arra, hogy ő nem ezt akarta, hanem ő mást akart, és te belementél abba az ő másik játszmájába, amit akart. Tehát, hogy itt azért ez minden a kettő személynek egy olyan szituáció, ahol föl kell ismerni, hogy nem játsszuk azt el, hogy csimpaszkodjál belém, majd én megvédelek, kicsikém, mert ez nem oda vezet, hogy hosszú távon jól kijöjjünk, hanem mindenkinek el kell érni önállóan a biztonságérzetet, és akkor két egész ember tud egy nagyon tartós kapcsolatot működtetni. De akkor még itt rákérek az özvegyasszonyra, rákérek arra, hogy mire számíthat. Bizony lehetséges, hogy itt, amit mondtam, hogy ellentmondásba keveredik bizony a vágyaival, és azok a szövegek, azok a beszédek, azok a minták, ahogyan ezt így az életet felvázolták neki, és ez is okozhatja azt, vagy egy ilyen esemény is okozhatja ezt itt, amiért ő visszamenekül abba, hogy védjen meg a külvilág engem, mert én nem tudom magamat megvédeni. És itt inkább erről kapunk információt, azért is jött ki ez én azt gondoltam, hogy anyafigura, de akkor igen, ezt úgy látom, hogy megerősítik azt, hogy így működött az, amit ő látott, az a világ az így működött, hogy ha probléma volt, akkor jön a férfi, vagy jön a társ, és akkor ő beáll, és akkor segít. És ezzel nincsen semmi baj, csak hogy meddig, milyen szinten segít. Tehát, hogy az mondjuk már ne legyen olyan, hogy tudom én, egy társnak be kell menni a munkahelyre, hogy megvédje a párját a munkahelyi vitáiban, mert az már túlzás. Ahogyan túlzásnak tartom például azt is, hogy szülőként bemegyünk a gyerek iskolájába, és akkor ott mindenféle elvárásokat fogalmazunk meg. Az iskolában ott vannak szabályok, és akkor a gyerek tanulja meg a szabályokat, még hogyha azok nem jók is, de ugyanígy van egy munkahelyen, hogy ott is vannak szabályok, és nem kell a párnak, a társnak bemenni, hogy akkor megbántotta valaki a páromat, és akkor azt most én felelősségre vonom. Tehát azért ez már a túlzás kategóriája, de vannak olyan helyzetek, amikor persze megvédi a párját. Szóval itt ezt érzem, hogy itt azért menekül vissza, mert ő túlzónak érzi azt a kihívást, amiben neki a biztonságérzetét magának kellene megteremtenie, és akkor úgy kér segítséget a társtól, aki te vagy, néző. Nem tudom, hogy ez mennyi nézővel, hányan rezonál, vagy hogy hogyan látjátok ezeket a dolgokat, vagy hogyan élitek meg. Minden esetre ez abszolút ilyen női szemszögből érzékeltem most a kártyákat, tehát nem annyira, nem úgy, mint a férfiaknál. És nagyon örülnék neki, hogyha megosztanátok velem azt, hogy mit gondoltok erről. Mint mondtam az előzőben is, itt a kommentben is meg lehet, de hogyha úgy gondoljátok, akkor írjátok meg az elérhetőségen, ami a leírásban megtalálható. Hogyha nem akarjátok nyilvánosság elé tárni,
ezen az elérhetőségen tudtok keresni, ha egyénit akartok kérni tőlem, hogy nézzük meg a ti kapcsolatotokat, vagy beszéljük át esetleg ezeket a dolgokat, amiről itt most szó volt. És egyébként pedig köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek, és köszönöm a lájkot és a feliratkozást is, hogyha tetszik, amit csinálok, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!